Pécsi van nekem. Pécs az Pécs. Pécsi vagyok. Pécsinek születtem. Évközben és a nyári szünetben, mikor Szegeden nyaraltam, sem lettem szegedi. Mert egy pécsi igazán csak Pécset szereti. Engem a szívem ide húz, ide köt. A le az igekötő annak, aki Pestről érkezik, de ha ide köp, én majd megmutatom, mi a fel csak pofozással, mert Pest az nem Pécsnek a fokozása, mert Pécs az Pécs, mint a life is life. Én meg levelet kaptam, és ezután is kapok, mert nekem ez a posta címem, itt én itthon vagyok. Vagy megfordítom, én itt vagyok itthon, és nem érdekel, hogy Pécsről ki mit mond titkom, mert nekem itt a helyem, itt élek 1981 óta, mint városlakó lüke-tüke, lokálpatrióta. Megmondom kereken, hogy remek a tereken henteregni, erre kiválóan megfelelnek a nemzet nagyjai, mint Szent István, Kossuth és Széchenyi. Itt vagyok, ragyogok, ahogy süt rám a másodjára lerakott gránitról visszaverődő fény. Élmény ez a minutum, mikor ordítva át kell az orákulumot, itt felhergeltek a démonai, a sok rendőrségi, bírósági köcsök buzi. Ez a város szíve, én meg az aortán áramlok át. Utam követi a Király utcát. Keresztül vezet a gyalogos övezeten, az urántól sugárzó kövezeten, ahol a rendszerre panaszkodó, burkolathoz ragaszkodó, együttérzés kilógó csücskébe kapaszkodó koldus a bányában vájt ki előző életében, amit szocializmusnak hívtak. Mikor járt az érdemérem. A kiváló melósnak, aki dolgozott a nép érdekében, az meg ma már le sem szarja, és még azt is számon kéri rajta, hogy ebben az életben miért nem ér el mást, mint a pillepalackot a polcon. Neki erre kell a pénzem folyton. De már őt sem kell néznem, mert a belvárosból kiüzetett, mint a paradicsomból Ádám és Éva, és csak a színháztéren vonyít kevés pénzért a kispénz Géza néha. Én meg tovább haladok, és ha új helyekre akadok, az nem lep meg, mert forgószínpad szerűen cserélik egymást az éttermek, akiket nem ment meg, sem a turista, sem a korzó, sem a 3-as, 4-es szorzó, ezért a tulaj megelégeli egyszer, aztán azt mondja Storno. Én meg tovább suhanok, és a bandázó gimis suhancokat fogom mindjárt elhagyni, akik a líceum sarkon, a cigire próbálnak éppen rászokni, mert az egyszerre kemény és laza, aztán sapkát szembe húzva indulnak haza. Én meg menetelek kelet fele, pedig a dzsámi nem is arra áll, ez az utca behajtható fele, itt a boltok forgalma fluktuál, magyarul ingadozó. Sok itt a megszivatott vállalkozó, akik kinyitnak reggelente, ami talente kellemetlen, de valamiből élni kell, így leállni nem lehet. Én meg közelítem a Vazareli teret. Itt vagyok már néhány lépésre. Ez akkor épült, amikor az EKF csapból zúdult a lép Pécsre. Itt áll a Királyház, ami egy tutikégli. Itt az erkéről is jól látszik a Csumi néni, aki a padon ülve inzultálja járók előket, de bolondságból ő még csak a fájó előleg, mert a búzatéri műsor lesz a főjutalom, amit a Rockfater meg a Bőrgyula nyom. Lehet, hogy a stílusuk elsőre szokatlan, de tudják, hogy a rockerök is elpusztíthatatlan. De nem születtél Pécsinek. Hát ez se gond. A szavaim közül neked néhány valamit is mond, hisz ez a város éppen annyira a tied is, ha szereted, mint Babicséki köztudottan Szexárnon született. És ha eljön végre az a nap, hogy Pécsinek vallod magad, majd összetart a szalom minket, meg a kollektív öntudat, és még meg annyi közös pont, hol nem divat az örösség. Mi együtt leszünk pécsiek. Igazi közösség.